Előtte. Ennek nem így kellett volna végződnie, de... Aj, faszom. Nem tudom. Pali, ha lehet, ne pitelj. Hogy vigyázz, vigyázz! Valakitból kértünk, megyünk, hogy rendes sávban előre. Irányba akar a Pali! Nagyon el. Haló! Azt a kurva! Haló! Mi fasz? Hát nekem 230. Jaj, Úgy érem el a 200. Srácok, maximum. 180-nal megyek. ez jó. Nekem 230 a max. Gyorsan. Álljatok már, most már van a pálya. Miért pitel a második? Rohadjon meg a kurva anyja. De ugye azt imádom, hogy emberek direkt fitelnek. Ajaj. Földözés lesz, jöjjenek ide Sörgyárhoz. Átok lőnek? Mi a szar volt? Mi a baj? Egy M... Szerintem volt egy Skodátok. Melyiket? Arra lehet pontszerek, de a magyar erőt adádom is neked az erőt. Úgy érzem, van is. Törődjetek egy néven inkább. Én vagyok a legjobb, felrúgom az narancsot. Mutasd meg. Narancsot, jó. Már hol van? De nem itt van. Mi a fasz? Tessék, itt van. Szuhanunk, csak mondom. Zsa. Szuhanunk! Haló! Haló! Chill, chill. Segítség! Egy szakti! Segítség! Szakti! Azonnal! Tegyék fel a kezét! Hogyan tudom? Nem tudom fel. Ó, vigyázz, vigyázz, vigyázz! Azt a kurva. Igen, hogy arról. Srácok, ez mi a faszom? Ez mi? Mi ez? Ez ilyen egyedi ház. Ez mi a fasz? Akkor hallgatjuk a következőt.